Szeretném megmutatni nektek, hogy hogy lehet nagyon olcsón hajós utazást csinálni itt a kanális rendszerben. Tehát amúgy ilyen nagyon egyszerű hajó, a lemezből van. Nem szép, de olcsó. Ő löki be. Belöki a hajót. Nem sokon múlik amúgy. Ez mondjuk nagyon szépen meg van csinálva ilyen természetes anyagokból. Nem tudok betelni ezzel a látványomból, hát ez valami fenomenális. Ők meg úgy döntöttek, hogy fürdenek egyet. Tényleg sokan ezt a részét Indiának abszolút nem is ismerik. Pedig milyen jó. Sziasztok! Dominik vagyok, a Nomád Kaméleon. Húha, ez sem valami életbiztosítás itt körülmenni. Alepiben vagyok, Dél-Indiában, és a mai napra az lenne a terv, hogy szeretném megmutatni nektek, hogy hogy lehet nagyon olcsón, szinte ingyen, ilyen hajós utazást csinálni, vagy kirándulást itt a kanális rendszerben. És akkor elvileg egy olyan hajó, ami valójában helyiket viszi át a különböző falvakba, tehát összeköti a falvakat. Ilyen vízibuszszerűség, és nagyon olcsón lehet közlekedni, mint hogyha helyi busz lenne valójában. Elvileg egy 10 perc múlva megy a hajó, úgyhogy remélem megtalálom még a kikötőt. Hát tudtommal valahol itt kell lennie, de eddig nem láttam. De itt egy buszmegálló. Lehet, hogy itt lesz. Itt már valami van, bár ezek a szebbek, ezek a turista hajók, turista áron. De ez már mint hogyha valami, ez ilyen mentőhajó. De lehet, hogy jó helyen tapogatok. Na, itt van, ez lesz szerintem. Az most kérdés, hogy ez oda megy, ahova én szeretnék menni. De én Nedumadiba szeretnék eljutni, vagy hogy ejtik, nem tudom. Azt sem tudom, hogy kit kérdezzek. State Water, lehet, hogy itt lesz. Ja, ki is van írva valami. Hello. So do you know to Nedumadi? Nedumadi. Nedumadi? Yeah. Yes. This one? Right. Ticket here? There. Okay, perfect. Tehát ez az amúgy, és fent a hajón kell venni a jegyet. Na, hát akkor menjünk. Tehát amúgy ilyen nagyon egyszerű hajó. Látszik, hogy ilyen helyi közlekedésre van használva. A lemezből van. Nem szép, de olcsó. Úgyhogy menjünk egy kört vele. Tehát innen elmegyek Nedumadiba, vagy valahogy így hívják. És onnan viszont azt hallottam, valaki úgy mondta, hogy onnan van ilyen helyi busz, ami visszahoz. Hát most én erre alapszok, és bízok benne, hogy igazat mondott. Úgyhogy meglátjuk, de biztos, hogy kalandos lesz. Na, beindították a motort. És az a helyzetem, hogy én ott ültem hátul, de azt észrevettem, hogy ott csak nők ülnek, úgyhogy lehet, hogy kicsit szét van választva. Az ilyenre amúgy itt nem árt figyelni, mert így a nők azért általában nem annyira nyitottak idegen férfiak felé. No, this is going to Nedumadi? Huh? Nedumadi? Nedumadi? Nedumadi. Yeah? Nedumadi. Ah, yes. Okay, thank you. Amúgy lassan meg is telünk, nem leszünk szerintem teljesen tele, de végig kezdek izzadni, úgyhogy már jó lenne egy kis menetszél.
De a kapitányunk kiment. Valamit ellenőriz, gondolom. Vagy ő nem jön? Ő löki be. Belöki a hajót. Érdekes. Itt visszasétál. De meg is indultunk most már. Meg egymásnak jeleznek, ott a másik komp. Nem sokon múlik amúgy. Érdekesen oldják meg. Egyik ott elől, másik itt hátul. Na de megindultunk most már. Itt meg a fa kinőtt a vízből. Ez is érdekes. Na ez a turista hajó. Kicsit szebb. Még le is lehet ott dőlni hátul. De ez itt valami ipari rész, lehet, hogy itt, hogy ott parkolnak ki ezek a hajók, hogy ezeket szerelik, meg karban tartják. Még a másik komp jön vissza. De kiértünk erre a nagyobb nyílt vízre. Nedumadi. Ezt figyeljétek, mert azt én is akarom elhinni. Egy olyan 2 óra hosszás hajóút 19 rúpiába kerül, ami olyan 70 forint körül van. Tényleg hihetetlen. Itt megérkeztünk az első megállóra, most ide parkol. Valójában ez egy olyan, mint egy helyi busz, hogy itt tényleg, mint hogyha minden busz megállóban megállna a településen belül is. Azt azért mondanom sem kell, hogy itt nincs klíma, de azért mondom, meg hogyha esik az eső, akkor ilyen, hát ez ilyen ponyvaszerű, amit így le lehet engedni, mint a redőny. De remélem nem fog esni, mert akkor biztos, hogy iszok meleg lesz benne. Itt meg még ilyen kis sportcsónak, motorcsónak. Jó szeli vele a kanyarokat. Ezek az úszó házak, ilyen úszó lakosztály. Ez ilyen luxusosabb pihenésre. Kb. 40 000 forint per éjszaka, per fő. Úgy látom, hogy megint kikötünk, még egy megálló. Ez olyan, mint egy kis busz megálló. Például otthon az út szélén ezek a kis padok le vannak rakva egy kis tetővel. Csak itt ez a vízen van. Minden alkalommal kikötik, vagy csak oda húznak? Jó, ennyi. Csak ő szállt ki. Kis falu. Azért a homokzsákok ki vannak rakva a szélére. Biztos, hogy emelkedni szokott a vízszint. Helyiek integetnek. Na ez egy hatalmas hajóház, itt tényleg egy egész csapat elfér, több család. De szokták elvileg így cégek is kibérelni, meg ilyesmi. Ja, amúgy azt vettem észre, hogy elég gyakran megállunk, sok megálló lesz. Valószínűleg azért tart olyan sokáig az út, hajóút.
Ott az öreg bácsika meg pecázik. Valami kis bambuszbottal. Úgy látszik, hogy most végzett. Azt remélem, hogy mi is majd bemenjünk el ilyen kis keskenyebb csatornán. Én szerintem megyünk majd valami ilyesmi. Hopp, még egy megálló. Van valami vízimadár ezen a karón. Fekete színű. Szárad. Ó, na ez csodás ház, meg udvar. Ezt elfogadnám. Ez mondjuk nagyon szépen meg van csinálva olyan természetes anyagokból. És azt nézem, hogy elé megyünk. Ja, de még bebírunk vágni. Azt nézem, hogy jó lenne valahol de kimenni az ajtóba. Nem tudom, hogy megengedik-e. Lehet később megpróbálom. Jó, de szép. Hát ezek itt a helyi falvak. Úgy imittam, ott van egy ház, meg mögötte meg a rizsföld végig. Igazából itt a 3 fő alapanyaguk megvan, a rizs, a hal, meg a kókusz. Igazából itt jönnek, mennek az emberek. Úgyhogy felszállnak, leszállnak, felszállnak, leszállnak. Hamar cserélődnek. Úgy látszik, csak én megyek végig a végállomásig. Na, csak megkérdeztem, és megengedte, hogy ide jöjjük az ajtóba. De jó. Gyönyörű. Nagyon tetszenek ezek az itteni falvak. Tényleg olyan kis békés, nyugodt. Most innen jól látszik. Tehát amúgy közben rájöttem, hogy nem fogunk olyan nagyon keskeny csatornákon átmenni, kb. Ez a lesz a legkeskenyebb. De mindegy, ez is valami. Hopp, már ki is jött, szerintem ebből kikötés lesz. Meg fogunk állni. Azt tetszik, hogy amúgy nem bánják, hogy videózok. Például India más részén, Delhibe, ott annyira nem szerették, sok helyen rám szóltak ilyen tömegközlekedésen. Jó be van nőve ilyen vízi növényekkel, ott meg nő a banán. Valami rakomány érkezett, azt is itt kidobálják. Vagy ez a személy jött sok cucca. Biztos, hogy nem olyan jó az összeköttetés, tehát valahogy el kell ide juttatni a dolgokat. Azt hittem hirtelen, hogy üresen megy ez a csónak. Elveszett ott a hátuljában. Na, ezek a keskeny csatornák, de oda csak csónakkal lehet bemenni. Valahogy ide motorral is eljutnak, úgy látom. Ez meg itt a hátulja. Van egy ilyen kis létre, fel lehet menni a tetejére. Lehet, hogy csomagokat felrakni, vagy ilyesmi. Egyszerűen nem... ott mosnak. Ruhát mosnak. Nem tudok betelni ezzel a látványomból, hát ez valami fenomenális. És hihetetlen, hogy mindez 70 forintért. Az ember meglepődik azon, hogy mi mindent lehet ezen kapni más országban. Úgy
látom, most elég sokan fel fognak szállni, de hát relatív üres volt a hajó most. Érdekes, hogy főleg nők jönnek amúgy, női csoport, vagy csak őket engedik előre. Igazából most vagyunk a legkeskenyebb részén eddig a csatornának. Nincs túl sok hely amúgy. Ilyen kis híd alatt is átmegyünk. Lehet, hogy valami templom van. Nem tudom mi ez. Ugye a keresztény templom. Kiértünk egy ilyen tisztásabb részre. Majdnem olyan, mint egy rét. Ezzel a sok vízi növényjel. Vagy rizsföld lehet, én se tudom. Ők meg úgy döntöttek, hogy fürdenek egyet. Jó idő van hozzá. Hát az a helyzet amúgy, hogy így eléggé kacikvántosan megkerüljük az egészet, tehát nem direktbe megyünk az úti célba. Majd 2 órája úton vagyunk. Még lehet, hogy lesz 1 óra, úgyhogy lehet olyan összesen 3 óra hossza út lesz. Mármint csak hajóval. Na, azt hiszem, hogy meg is érkeztünk. Valahol itt lesz a kikötője, ott van. Azon a felén, csak így bekanyarodunk. Itt vagyunk, itt kéne leszállni. Na, le is állított a motor. Úgyhogy valószínű, hogy itt vár egy darabig. Meg a földi magyarót árulja. How much? 10 rupees, 20 rupees. 20. Thank you. Az a helyzet, hogy már kezdtem megéhezni, úgyhogy megörültem ennek. Még meleg. Még itt a csatorna. Még itt van egy ilyen főút, ami bevisz a városba majd. Úgyhogy innen tervezek busszal elmenni, elvileg gyakran jár busz. És valahol itt lesz a busz megálló, úgyhogy azt majd megkeressük. Kóstoljuk meg ezt a frissen pörkölt földi magyarót. Majd valahogy így eszem meg. Sajnos nincs több kezem. Jó. Egyszerű sós. Valahol ilyen csiliset lehet kapni. De amúgy most jó esik, hogy nincs rajta semmi. Csak só. Azt nézem amúgy, hogy itt tele van kis halakkal. Hát megeszik. Jönnek rá? Megeszik. Kicsit félősek. Hát ez amúgy egy kicsit nagyobb falu. Ez alatt azt értem, hogy több ház van, mint amott út közben, mit láttunk. Ilyen 1-2 darab szétszórva. Hát ez nem turistás hely, tényleg, amit itt a helyieknek kell, vagy amire nekik szükség van, kíváncsi vagyok, mi van ott, megnézem. Gondolom, hogy amúgy itt nem sok turistát látnak a helyiek. Itt szoktam látni amúgy, hogy így kiállnak ilyen damillal, és akkor így horgásznak, csak így a damill meg a horog. Amúgy nagyon nyugodt környezet. Tényleg sokan ezt a részét Indiának abszolút nem is ismerik.
Pedig milyen jó. Na itt nem jönnek, nem kiabálnak utána, mert el akarnak adni valamit. Itt mindenki el van foglalva, csinálja saját maga dolgát. Ott valami rákcsányolót veszek, de nem nagyon látok. Megyek tovább. Namaskar. A helyi halpiac. Itt is senki fogott vele. Na, hát nézzük meg, merre van az a busz megálló. Meg hogy egyáltalán létezik-e. De elég bizakodó vagyok, mert ott van az a főút, ami valószínűleg bevisz a városba. És itt amúgy, főleg vidéken, nagyon sok a keresztény. És eléggé vallásosak. Ez is egy templom, mondva, hogyha az ember bemegy. Van Szűzmánia. Római katolikus templom. Ja. Na, az ott az út végén, az nagyon úgy néz ki, mint egy buszmegálló. Úgyhogy szerintem szerencsém van. Húha! Mit látnak szemeim? Kókuszt árulnak. Iszok egyet. Csak átkelek ezen az úton. Namaskar. How much is a coconut? One. How much? 60. Na. Jó. Kókuszvíz amúgy mindig jó hidratálni ilyen melegbe. Egyik kedvencem. A tea mellett. Neki van ilyen szerkezete, hogy megkönnyebbítse. És szépen lefeszíti. Thank you. 10 rupees. 10 rupees. 10 rupees? Let me check. Thank you. You know it is a bus to Alleppey? It's here? There? This way? Ah, okay. It's that way. Yeah. Thank you. Thank you very much. Na, akkor megvan. A busz Alleppeybe innen fog menni. Kicsit össze voltam zavarodva, de aztán rájöttem, hogy itt másfelén közlekednek. Ja, hát arra kell menni. Nem. Közben megkóstolom ezt a kókuszt. Finom. Ez amúgy elég édes. Meglepően édes. Vicces, ahogy így mindenki engem bámul, mert kamerázok. Majd még a végén zavarba hoznak. Finom volt, csak gyorsan elfogyott. Szia! Oké. Berakjuk ide. Thank you. Ja, meg a friss házi tojást árulja. Namaskar! Akkor most már nézzük meg, hogy álljunk be ide a sorba, hát ha jön a busz. Az a helyzet, hogy WC-re is kéne mennem. És itt sehol nem láttam. Nem tudom, hogy itt hogy szokás. Namaskar. You're waiting to Alleppey? Bus. Yes. Alleppey, here. Okay, thank you. Milyen kis... This one? Milyen helyes kis csaj. Na, most ez szerencse. Ez lesz a miénk. A férfiak itt hátul ülnek.
úton is vagyunk. Alepibe vissza. Ez amúgy nagyon könnyen ment. Yes. Where's your native place? Where is your native place? Hungary, Hungary. Europe. The capital of Budapest. Budapest, yeah, you know. It's a small country. Not everyone knows. Oh, yes. Yeah. Go to America. So Go to I'm staying in Aleppi. Yeah, I just came to visit village. Yeah, a little bit. It's very different from where I live. You live here or Aleppi? Yes, I am working in the government service. In a government? Government staff. Ah, okay, nice. Na, az a helyzet, hogy amúgy a jegy vissza a buszra 20 rupia volt, tehát az is olyan kb. 70 forint. Úgyhogy össze-vissza olyan 40 forintos kirándulás. Tehát ez a busz amúgy így relatív kellemesen van megtelve, még bőven van hely. Tényleg amerre ellátszott, csak ilyen rizsföldek vannak mind a két irányba. Itt nincs túl zsúfoltság, itt tényleg ilyen nyugis falusi élet van. És megyünk át a hídon, ott vannak a úszóházak, hajóházak. Szerintem ez nem lesz az a nagyon vadbuszos út. Inkább ez a kis laza és élvezhető nyugis utazás. Nézd ki, a hattársam leszáll, úgyhogy most már az enyém az ablak. Amúgy még mindjárt vissza is érünk, úgyhogy nagyon gyors volt. A csatornán kicsit tovább tartott. Tehát ez a buszállomás. Ez, amit valójában az elején láttunk, amikor a kompra szálltam fel. Thank you. De nem a legrendezettebb buszmegálló. Na ez amúgy nagyon gyors volt. Tehát visszafelé 1-2. Észre se vettem, már itt voltunk. Úgyhogy összesen a jó 3 óra hossza volt. Jaj, basszus! Azt hittem előtt. Majd jó 3 óra hossza volt az út. Hát amúgy összesen mennyi? 150, mondjuk 140-150 forint volt az egész. Most azon gondolkozok, hogy még egy jó kis snacket, meg egy csájt azért benyomnék. Már remegek, mert nincs meg a napi csáj adagom. Sétálok le itt a kicsit távolabb a központtól, közel a szállásomhoz, hát hogy találok valami jó kávézót, vagy ilyesmit. Közben itt van egy templom, ami nagyon érdekes, mert itt a muszlim félhold van benne, van a tetején, nem egy kereszt. Pedig tisztára úgy néz ki, mint egy keresztény templom. Lehet, hogy az volt valamikor. Hanem amúgy itt láttam egy jó helyet, úgy láttam, hogy ide le is lehet ülni a part mellé. Lehet, hogy itt egy teát megiszok. Hello, namaskar. Can I have one chai? One chai and one of this. Okay. Can I sit here? Thank you. No. Na, milyen jó kis kiülő. Általában a helyiek szeretnek enni, az jó választás szokott lenni, közben ezt meg is kaptam, ez ilyen, fene tudja, ez ilyen csicseri borsós törmelék, ami meg van sütve olajba, meg fűszerekkel. Ott kevergeti már. Thank you. De meleg. Azt a mindegy.
Meg is kóstolom. Még meleg. Jó ropogós. Úgy nem a kedvencem, de innen elmegy. A friss akkor nem rossz. Csak kicsit száraz. Na meg jó kis csáj. Ez már jobb. Tökéletes. Tökéletesen édes. Meg egy kis nyugis kilátással. Persze háttérben a kamion az kicsit elrontja a zajszennyezettséggel, de nem mindig járnak erre, úgyhogy mondjuk azt, hogy nyugis. Thank you. Okay. Bye bye. Na, hát akkor ez 20 rúpia volt, amilyen kb. 75 forintnak megfelelő. És közben nézzétek, milyen szép hófehér templom van itt. És gondoltam, érdekes lehet megmutatni. Hú, mennyi banán. Várj, majd közelebbről megmutatom. Banán dögivel. Rengetegféle. Hey! You have a lot of different bananas. Oh, bananas total. Full. Oh, Oh, what is your name? Dominic. Oh, Usman. Usman? Oh. Nice to meet you. Same to You're working here? Every work. You work? Ah. Okay, maybe I come later for a good banana. Bye bye. Lehet, hogy hangzott. Na mindegy. Biztos most lehetett vége az iskolának, és jönnek ide sráccsálni valóért. Na hát akkor én itt igazából el is búcsúznék. Remélem, hogy tetszett ez a kis mai kaland, és kíváncsi vagyok, hogy nektek is, hogy volt-e valami hasonló, ilyen szuper olcsó kirándulásotok, valamint, hogyha van bármilyen javaslatotok, vagy az is érdekelne különben, hogy esetleg honnan szeretnétek jobban videókat látni, melyik országból, vagy mi az, ami jobban érdekelne, mert tervezem amúgy hamarosan majd a következő utamat is, és persze van amúgy sok minden a listán, de kíváncsi lennék a véleményetekre. Köszi, hogy végignéztétek a videót, és hát remélem, hogy látjuk egymást a következőben. Sziasztok!